Na, sziasztok srácok, és lájk ebben a mai videóban. Itt vagyunk, egy Minecraftozni fogunk, Háder Marci kérte, hogy most csináljuk egy ilyen videót, hát akkor csinálok, horror moddal fogunk játszani. Mi a neve? Nem tudok nevet. Várjatok. Szerintem ez jó lesz. Mindjárt betölti, addig betöltött szólok. Na, betöltött, itt vagyunk. Ezt lehet meg kinézni. Ez milyen gyógyszer? Japír. Oké. Ez kicsit lag. Ott. Bro. De az már megint. Ez ki a? De ott van valaki, de... Nem akarok meghalni. Most ez... De... Nem. Vándorló ember, de hát akkor is félelmetes kicsit. Most nem azt vagyok szarva, de így az elején, a videó elején meg fogok halni. Nem akarok a videó elején meghalni. Jó, eltűnt elméletileg. Remélem. Hát ott volt. Remélem, ti is láttad a pirulák, nem tudom, hogy mire jó. Szerencsére van egy ilyen kis térképem, ami látok mindent, és ha nevét írja ki, akkor biztosan modos élőlény. Ha élőlénynek tudjuk nevezni. Megpróbálok egy kicsit, ha... Új, ott van most. Ez szó szerint vándorol. Remélem nem akar követni. Annak nem örülnék. Tudom, a lag... Hú. Ez laggóva nehéz. Jó, hát mondjuk megérteni a lagolok most ötben vele. Bro. Ott van valahol. Ott a Goatman. Itt a föld alatt a legbiztos, nem, ott sem már a két vele. De nem áll. Ha látjátok? Ott a térkép jobb felső sarján Goatman. De nem tud bejönni, remélem. Olyan bázist kell építeni. Lehet, hogy most lesz egy kis vágás, mert hát innen ki szeretnék jutni. 1, 2, lehet, hogy az a vágáshoz nem lesz sok, csak kijutok, kraftolok, főcucokat, meg ilyenek. De lehet, hogy akár akkor fog következni a következő vágás, amikor már vasszedbe leszek. Hát akkor szerintem akkor megszerzem a vasszedbe, tehát nekem ez egy 10-15 percig fog tartani, még találok egy normális bányát, nem a Caves Weller nélkül. Úgyhogy csináltok, gyors kiépítek. Vagy hát nem csináltok, hanem mindjárt jövök, csak hát igen, fel szeretnék szerelkezni. Na, és lehet craftolok addig egy kis pisztolyt. Na, csütök, és hát egy vágás. Hát csinálszok el, itt vagyok. Hát, hogy is mondjam, kicsit halljátok? Kicsit hátborzom.
Hát... nem megyek ki. Itt lesz a védem. No bro. Ez olyan creepy amúgy. Főleg. Mondjuk akkor talán biztonságban érzem magam, mikor majd háderrel, majd fogok játszani háder. Jó, megpróbálok hangosabban beszélni, mert nem hallottok belőle semmit. Hallottátok, mit beszélsz? Meg közben megpróbálom megcsinálni a kis pénzemet. Így a föld alá. Tudom, nem biztonságos, de amúgy inkább itt fogok lakni, mint a felszínen. Oda én nem megyek, az biztos. Nem azért, mert megijedtem, de nem szeretnék jumpscare-t kapni, mert főleg párszor beszaratottam ugye a játék. Nem csak azért mondom, de hát hogy is mondjam. Tehát például vagyok lent a bányába. Azt megjelenik ez a vándorló ember. Azt mondom, menj innen. Ezt így biztonságosabbnak érzem. Bro. Na. Azóta, mióta ez a vándorló, meg a gúp nem megjelent, azóta nincs semmi. Vagy de. Csak a térképet fogom nézni. Ezt kiszedjük. Jaj. Itt lesz a kis bunkerem. Egy pillanatot. Most nagyjából a videó ilyen 8 percnél tarthat. Kicsit néha kiráz a hideg, hogy amúgy le vannak húzva a redőnyeim. És így azért kicsit creepy. Azok mi? Mi történt? Azt. Én nagyon érzem, hogy meleg van, de nagyon. Nem áll. Ez a szörnyezet. Történik. Ups. Jó, ajtó. Így, itt lesz az ajtó. Akkor elindulok arra. Szén, az kell.
Úgyis kellene szénút, de most már kibányászom. Good, kid. Nem található játékos. Hát ő írt valamit csetre. Jó, tudom mit ír. Vártok. Hát elindítottam egy videót, mert kicsit így megtudtam. Azért remélem láttatok a jumpscare-t. Mert szerintem ez lesz így az első rész. Mindjárt itt én akkor fújok. Ide egy ajtó. Ide egy ajtó. Ide egy ajtó. És ide egy ajtó. És akkor, srácok, ez lett volna az első rész. Még nem tudom, hogy holnap tudom. Ezt szerintem holnap még folytatom, úgyhogy sziasztok, ennyi lett volna ez a videó. Holnap jövök a következő résszel, vagy még lehet ma. És akkor, hát ha ma is jövök olyan este 6 körül, de nem biztos, lehet, hogy holnap. És akkor sziasztok, srácok. Ez lett volna a horror módos videónak az első része. Látjátok a Goatman térképen, ott. Várjátok. A Goatman. Várjátok. Na, hát akkor tényleg ennyi lett volna a rész. Goatman-nel így elköszönök, és akkor sziasztok!